Ja, de én most már akkor így leestem. Kagölyögöfő. Én is mindjárt leszek. Kagölyögöfő. Amúgy nem állunk meg másról? Nem. Azt szerintem ezek a szám. Mi? A 6-os? Az 5-ös. Amúgy bocsi gyerekek, hogy így ezt a... elbaszogatom itt ezt az ablakot, csak rossz helyre kattintottam. Meghaltam. Nem, Hát ez szomorú. nem kéne. Ez szomorú. Ekkora. Na ide figyelj! Családomat nem mondottam még senki. Köztás. Te glasztás. Hát csihagyjál meg! Hát a Peteki família. Nem írtottak ki se. Miért pont Pinkrazor? Amikor tudod, hogy ez az én nevem. Nem, a te neved a White Razor. Nem tényleg, igaz. Kussolj, nyilván Pink Razor. Én kukáztam, nem te. Akkor miért nem Steve Lakatos? Mert miért lennék Steve Lakatos? Pink Razor az viccesebb, ha nem, ha de. És még meg lesz a kurva izé. Sajt? Aha, Gratulálok. Nekem nem. én kösz. Hát mert buta vagy. És az a... Ki van itt? Vagy mi? Sebi jobb, az jó sámi. Felmelegítenek. De te meghaltál, mert buta vagy. Hát basszus. Miért hogy? Elviszi egyik sajtot, ajajaj. It's because we use fala. It's funny because he's fat. Kilöktek téged? Nem. A hagymacskukacs 9 éves. Ez szaros 9 éves, jó, most ne értse félre, aki 9 éves és nézi ezt a videót, mert nem izélem a 9 éveseket, de azért mégse úgy fogják fel a dolgokat, mint mi, szóval nem nagyon tudják felfogni, hogy mit is kéne csinálni ebbe a szaros játékba. Ugye nem ő izé. He? Ugye nem? Ja. Ezt most kiraknak? Megértem. Nem. De amúgy rakhatná normálisan. Barátok. Ott fent. Mi a neved? Pinkrazor? Pink Razor, aha. Zor. Ott friend. Fogadd el, paraszt. Hogy kell? Barátok? Barátok? És elfogad. Friends, nincs ilyen. Valami... Akkor jelölj be engem. Hogy kell? Hát. Menü? Igen. Barátok? Egy szent, és ott a menü. Ja, add friend, jó. Patoki Razor? Ja. Add friend, jó. Te vagy a Patoki Razor, te vagy barátom. Telik. Mire telik? Barátra. Na jó, ennek a körnek vége, és akkor aztán lehet, hogy vége a videónak is. És aztán majd felmegy egy spór, vagy mit tudom én. Na jó, engem belöktek. Hát akkor ennyi lenne ez a videó. Majd még lesznek. Ja, és igen, ezt még elmondom, hogy valószínűleg lesz egy csomó videónk így majd együtt. Persze. Na szóval, addig is sziasztok!